Üdv mindenkinek! Aki nem ismerné fel, ez egy hamek. Ez egy olyan függőágy, ami rendelkezik szúnyoghálóval, hogy a bogarak ne egyenek meg, a szúnyogok ne csipkedjenek szét, és hogy kényelmesebben tudja aludni. Rendelkezik egy tetővel, úgy ugye anélkül, ki ahogy szeretné. És ugye az emberek tele vannak sztereotípiákkal, hogy ezt milyen nehéz igazából használni, milyen nehéz belemászni, billeg, nem lehet oldalra fordulni. Ez mind nem igaz. Ezt meg is fogom most mutatni nektek a gyakorlatban. És akkor nézzétek, hogy nem is egy nagy varázslat az egész. Belebújsz, rajtad van a szúnyogháló, tökéletes, cizzát behúzod, és már kint is vannak a szúnyogok. Háton fekved, oldalt is, abszolút kényelmes. Beállítod egy hegytetőre, nézelődni is kényelmes. Akár ülhetsz is benne. Is használhatod. Nézzük kicsikét közelebbről. Tényleg nem bonyolult. Van egy vízhatlan teteje, amit így szépen kifeszítesz fölé. Az anyaga ez egy nagyon erős anyag, igazából nem is részletezném, nagyon erős varrással, dupla cipzárral, kívül belülről lehet természetesen húzni. Akkor megnézzük, hogy ez hogy néz ki ilyen közelről. Fejedre húzod a szúnyoghálót, és mint gyerekkorodban beleülsz a hintába, ebből is ugyanúgy bele lehet ülni. Átadod szép kényelmesen. És már benne is vagy. Tehát ez igazán nem bonyolult szerintem. Pihenésnek is kiváló, akár otthon is. Kertedbe is felállíthatod. Nem fogsz beázni. Nem esznek a bogarak. Egyszerűen tökéletes. És magyar. Nem amerikai, nem kínai, ez magyar. Akár még külön méretre is rendelhető. Összecsukása az abszolút nem bonyolult. Könnyebben el lehet pakolni, mint egy sátrat. Igazából kihúzigálod a karrókat, vagy ahova le van kötve, leszeded a ponyvát, eloldod a csomókat. Ez most csak egy rögtönzött csomó, ugye bemutató kedvéért. Fogod, kiteríted a földre, rárakod a ponyvát, vagy fordítva, kinek ahogy tetszik. Összegurítod, belerakod a kis pici zsákjába, mint egy tornazsák, és már viheted is tovább magaddal a következő pontig. Az egész az körülbelül egy ilyen 1,5 kiló, de hát ez csak sac, lehet, hogy talán még annyi sem. Hát ez így néz ki. Köszönöm szépen a figyelmeteket!